Pető Gábor egy éve szolgál lelkészként Borsos-Győrön, Kéttornyúlakon, Dákán és Nórápon. Feleségével, Tímával azon fáradoznak, hogy a református gyülekezetek igazi élő közösségekként működjenek. Ehhez kell a hely is. Most szeretnének egy gyülekezeti termet kialakítani Borsos-Győrön, ezért szervezték a jótékonysági hangversenyt. A gyülekezet életében, hogyha szeretnénk a közösséget megszólítani, akkor kellenek ilyen terek, ami nem feltétlenül a templom, hanem egy ilyen hely, ahol kötetlenebbül, akár mint most itt egy szeretett vendégség keretén belül együtt tudunk lenni. És mivel 4 gyülekezet van, ezért mind a 4-nek meghirdettük, és próbálunk egy ilyen összefogást elindítani, és a koncertnek is így jött az ötlet végül is, hogy akkor, ha lehetséges, akkor így összekötjük a kettőt, a kellemest a hasznossal. A jótékonysági alkalmon a Győri Református Egyházközség zenekara, a Bárka Band lépett fel, akik felvállalták, hogy a fiatalok nyelvén szólnak az Úrról, a hitről. A gyakorlati oktatásra helyezik a hangsúlyt a mezőben az erdészek képzése során. 4 évig, tehát az érettségiük van egy olyan tantárgyuk, hogy erdészet és vadgazdálkodási alapismeretek. Azon belül tanulnak termőhelyismerettant, géptani ismereteket, erdészeti állattant, erdészeti növénytant. És ezekhez kapcsolódó gyakorlatokat tartunk itt is, meg hát a bakonyerdő, illetve a magánerdők területén. Egy ilyen gyakorlat a csemetekert létesítése, melyet a 12. évfolyamos diákok végeztek a közelmúltban az iskola kertjében. Kimentünk az erdőbe makkot szedni, csármakkot szedtünk és kocsányos tölgymakkot, természetesen az erdő tulajdonosok egy engedélyével, amit itt az iskola kertjében vetünk most el. A tanulók többsége családjából hozta az erdő és a természet szeretetét, az erdész szakma iránti érdeklődést. Ilyen Zetényi József is, akinek a szülei vadászok, méhészkednek, gazdálkodnak. A fiatalember így foglalta össze a csemetekert telepítési munkákat. Először kihúztuk, ugye kijelöltük a sorokat, felmértük a terepet, milyen hosszú lesz, mennyi makkot kell ültetnünk egy-egy adott méterre. Kihúztuk a sorokat, gombaölővel lekezeltük a makkot, utána szépen elültettük, és most látjuk, még húzzák be az utolsó sorokat a srácok. Majd szépen. Az ültetést komoly számolás, tervezés előzte meg. A képzés során ezt is megtanulják a diákok.